Ebben a videóban olyan dolgokat szeretnék megmutatni és megvitatni veletek, amiket az utazásaim során vettem észre, és bár időben és térben nagyon távol állnak ezek a dolgok egymástól, de lehet, hogy mégis van összefüggés közöttük. Ez a történetem az ausztriai Melki apátság melletti kis faluban kezdődött. A település neve Márialach. Magyarul azt jelenti Mária nevet vagy röhög. Állítólag egy elrontott festmény miatt kapta ezt a nevet a falu. Ugyanis a falu festője, amikor a templomnak festett egy Szűz Mária képet, akkor annyira be volt rúgva, hogy véletlenül 6 ujjat festett Máriának. A legenda szerint, amikor a Szűz Mária meglátta, akkor annyira elkezdett nevetni, hogy az egész mennyország beleremegett. Hát innen a falu neve. Ez egy kedves kis történet, de utána nézve kiderül, hogy már a festmény előtt is Márialach volt a falu neve. És egyébként egy szobát ki lehet festeni részegen, de olajfestményt festeni nehezebb, hiszen itt meg kell várni, amíg a rétegek és a színek megszáradnak, és csak utána lehet tovább festeni. Egyébként az ortodox ikonfestészetben gyakori dolog, hogy szenteket 3 kézzel vagy többlet ujjakkal ábrázolnak, mert így akarják jelezni az extra képességeit és emberfeletti többlet dolgaikat. De engem nem ez a része fogott meg. A képet nézve eszembe jutott, hogy a magyar krónikáink szerint az Árpád-házi uralkodókra volt jellemző, hogy 6 ujjal születtek. Szerintem ez egy érdekes párhuzam. És itt jutott eszembe, hogy a világtörténelemben 2 olyan nő volt, aki szellemi lénytől lett megtermékenyítve, és így szült gyermeket. Az egyik Szűz Mária, akit álmában a Szentlélek megtermékenyített és megszülte Jézust, a másik a magyar történelemből ismert Emese, akit álmában a Szent Szellem turul madár képében megtermékenyített és megszülte Álmos vezért, a későbbi 6 ujjú Árpád-háziak ősét. Ez is érdekes párhuzam szerintem. A 7 vezér egy kupából véres bort ivott, így kötöttek szövetséget. Jézus a tanítványaival bort ivott, mikor azt mondta nekik, ez az én vérem. Ez egy érdekes párhuzam szerintem. Van egy teória, miszerint Jézus pártus herceg volt az anyja révén. Van egy teória, miszerint a magyarok a pártus, szkíta, hun ágfolytonossága. Ez egy érdekes párhuzam. Etiópiában járva eljutottam egy ősi sziklatemplomba. Ebben az etiópiai barlangtemplom falán vettem észre egy érdekes dolgot egy festményen. Mária lovon ül, a jobb kezében pálcát tart, és 6 ujja van. De nem ez a lényeg. Az igazán érdekes az, hogy a lába kengyelben van. Ez egy sorsdöntő bizonyíték lehet, hiszen a kengyel egy olyan korszakalkotó haditechnikai találmány volt akkoriban, ami lehetővé tette a lovast számára, hogy akár vágtázó lovon ülve is képes legyen felállni a nyerekből, és akár még hátrafelé fordulva is képes legyen nyilazni. Akkoriban egyetlen ilyen lovas nép volt a történelemben, aki kengyelt használt, és ezáltal hátrafelé is tudott nyilazni. Szóval van egy Mária festmény kengyellel ábrázolva, és van egy pártus, szkíta, hun magyar nép, aki kengyelt használt. Érdekes párhuzam, nem? Ti mit gondoltok erről? Ezek tényleg csak érdekes párhuzamok, vagy esetleg tényleg van közöttük valami összefüggés? Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot. Ha szeretnél még hasonló videókat látni tőlem, akkor pedig kövess be a profil oldalamon. Addig is köszönöm a figyelmet.